Sziasztok! Ebben a videóban a számítógép felépítéséről lesz szó. A számítógépnek két része van, a szoftverek és a hardverek. A szoftverek a számítógépet működtető programok összegzése, míg a hardverek a gép kézzel fogható részei, például a monitor. A szoftvereknek vannak fajtái. A rendszer-szoftver, azaz az operációs rendszernek három fajtája van. A DOS, a Windows, például a 8 és a 9, és a Linux. A rendszer közeli szoftverek, például a vírusírtók az operációs rendszerhez tartoznak, kiegészítő programok. A felhasználói szoftverekhez tartoznak a szövegszerkesztők, táblázatkezelők, adatbáziskezelők, zeneszerkesztők, játék, rajzoló, stb. A kézzel fogható részek, azaz a hardverek részei a következők: a gépház és ami benne van, a monitor, az egér, a billentyűzet, a hangszóró, a nyomtató, a mikrofon és a szkenner. Ennyi fér bele ebbe a videóba, reméljük sokat tudtunk segíteni. Találkozunk legközelebb, sziasztok!